Hát, az van, sokáig nem tudok pihenni, mert mindig odaérünk valahova. Így mondjuk úgy, hogy csak áttekertem a kevésbé érdekes jeleneteket. Hopp, egy Hollister Store, ide be kell ugrani. Aztán, hát most itt egy ilyen szép kis vízeséske. Aztán meg ott valami kávézócska. Egy pár emelet fölfele. Elmentünk a Jordan Store mellett, most itt egy Puma van. Hát nem is tudom, szerintem aki számít itt van.